a biciklimet, és elrakták az ő biciklimet. Ne csináld ezt! Drága, Kinek baj! szeretnél üzenni? Kinek szeretnél üzenni? Ilonka néni, elrakták a biciklimet. Innen, Ilonka néni. Nekem megvan a pénzem, megvan a boldogságom, mert nem kell magától semmit. Értem. Tudja magától is. De Ilonka néni, innen elrakták a biciklimet. Nem érdekel, hol a pénz, ott a hatalom. Mi? Hogy van ez? De gyere vissza, hogy és akkor kiknek szeretnél küldeni egy számot? Milyen zenét szeretnél küldeni? Gyere, táncolj, cigálány! Ez a tánc még utoljára jár. Gyere, tudom a pénzemet. Nem valam az öldölök téged. Kinek szeretnéd küldeni? Ha mindenkinek, Samus esély! Úgy tervezed a napodat? Én a családommal, erre egészséggel, itt a visszadobakkel a szokból. Dobságról Na. Riporterül. Hogy van a fagy? Igen? Riporterül. Jaj, létszódél. De és akkor azt szeretnénk kérdezni, hogy hol a visszajött? A közönség azt üzeni neked amúgy, hogy... Biciklimet ellopták innen, ingyen támogatom, jönnek ide. A Dezső, a közönségtől jönnek az SMS-ek folyamatosan, hogy imádnak téged. Ide, én támogatottam, és a sulák kamerában csavatom magam, Gábor, Zsoltinak, közben Várjál, nem tudunk venni a kamerával, mozog. A Gábor, Zsoltinak, meg a sulák Gabnak, meg a Prince-nek, erre egészséget köszönöm, hogy nekem, hogy jön a Prince ide hozzá föl, meg a Gabi. Milyen bringádon mondtam már? Nem mondtam már. Ide a kamerában. Egy roncs biciklim. Hogy nézett ki? Hát ilyen fekete roncs bicikli, zsámol zsásé, és Itt a ellopták. mikrofonban mondjad, légy szíves. Ellopták. És akkor oda nézzél, és ide Várj, mondjad. most gyerünk. Most még egyszer, gyerünk, És most. akkor zsámol zsásé. Imádok a Ellopták a biciklimet, ellopták a biciklimet. Ellopták a biciklimet. A lábaddal is csináld, a kamerának is csináld a lábaddal is. Jaj. Jó. A biciklim ellopták. Jó. Dezső, Mondja, drágám. maradjunk a riporter úrnál. Na. Igen. Na, imád a kamera, gyerünk. Ide biztos, figyelj. A mai híreket elmondanád nekünk? Ide figyelj. Én a moriliket elmondanak éreket. Én erről egészséget tisztek és becsülették teket, és engem ne néznek is hülyének. Köszönjük szépen! De holnap milyen idő? Na. Átcsiði vissza. Na. Szeretnél megüzenni valamit? Kamerában mondja. Nem akarjuk újra venni. Ide figyelj. Dezsamo! Mertebe ráptem a momentumben csorosába. Ez egy rituális. Dezső, köszönjük szépen, kamera leáll! Köszönjük.